Sziasztok! Ha nem csak vadvízi horgászat csatornát látjátok, lejöttem egyet a Dunára. Kicsit már megy vissza a víz, elég jó tempóba. Jelen pillanatban a Dunajvárosi öbölbe vagyok, egy kis öbölpece lesz, egy ilyen 3-4 órás, nem több felszerelésem, egy 320-as Preston Ascension. Meghoztam magammal egy Feeder Competition Osmium Feeder 360-ast. A 360-ason gumikukorica van, ilyen pici horoggal, esetleg beugró ponty, keszeg a célhal. A másikkal meg kifejezetten keszegezni szeretnék egy ilyen kultúrtávolságban, ahol majd megáll a cuccom, mert az oldalszellem nagyon nagy. Jó az etető anyagom, lényegében ilyen benzárnak a pontyos kajája, van benne egy kis kenyérmaradék a legutóbbi csatornapecából, és akkor ez lett csak fölvizezve, tettem hozzá egy kis csemegekukoricát, és ennyi. Itt a kisebb, finomabb botonacsali jellemzően csonti lesz, meg esetleg ilyen ez a mini pop-up kütyű, amit most kísérletezgetek, hogy Dunán is működik-e. Jó, tartsatok velem ezen a gyors délutáni pecán. Ami érdekesség még a mai nap, hogy megkezdődött az igazi őszi horgászat, 14-15 fok van a napon, rendesen téli kabátba, alá öltözetbe vagyok, tehát a legkevésbé is kellemes az időjárás, de megpróbálok megtenni mindent, hogy tudjak halat fogni. Kijelenthetjük, hogy vége a nyárnak, jön az őszi szezon, bízunk benne, hogy a szép és nagy halak ideje lesz ez. Jó, még egyszer tartsatok velem, aztán nézzük meg, mit lehet itt fogni. A szerelékem ez egy 15 cent után megütköztetett ilyen félcsúszó. Van rajta egy kis karabiner, meg egy olyan 35-40 centis előke, egy pici 10-es marutóhoroggal, amin van a kütyű, a csonti. Így néz ki a csali. Jó, a másikon ugyanez van, csak nincs megütköztetve. Ott meg egy ekkora kis előkén van egy szem ilyen kínai gumikukorica. Ez most egy gyümölcsiző, ezt tegnap csináltam. Ez is ilyen Mystic Garden nevezetű likvid aroma. Micsoda kapás, basszus! Ez szerintem pocska lesz. Szerencsére pont kivettem a másik felszerelésem. Csak lerakom így ide. Legyen útba. Ez már rendesen tépte. Pont most gondolkoztam, hogy cserélek majd előkét. Nagyon jó. De a szar szeles időbe. Hát szerintem ez pocska lesz, mert gumikukorica volt és rendesen tépte. Akkor a széllökés, mert te jó ég. Hát remélem valamennyire élvezhető lesz azért a hangminőség. A horog sem olyan nagy, meg a előke sem olyan hűde vastag, ha jól emlékszem, ez egy 10-es fonott. Hát igen, le is szakadt. Ó, basszus, lejött. Hát ez pedig biztos, hogy ponty volt. Jaj, kifordult a halak, de kár. Na, volt itt akció, marad ez a csali. Nem fogok rajta változtatni. Rendesen már így tépte le fel a spiccet és megszólaltotta a féket. Miközben variáltam a másikkal. Hú, nagyon jó. Na, megvan az első hal. Hopp. Nem is rossz. Aztán ez mi lehet? Ez a 8-as előke, icipici horog. Hát, ez se egy mini keszeg. Gumit még nem tépte. De jónak érzem ezt is. De jó lenne ezt megfogni. Majd itt a part közelében már fel kéne egy kicsit
erőltetni a kövek meg egyéb dolgok miatt. Hát szerintem ez is pont. Szuper, 20-as főzsinár, 18-as előke, 12-es horog, 2 szemcsontű, és már nagyon itt van. Meglepődnék, ha ez valami készeg lenne, bár ezzel a kis bottal még olyan igazán nagy halat szerintem nem nagyon koptam. Ez a mérete alapján abszolút nem tűnik kicsinek. Remélem már bekapcsolt a mikrofonom és valamivel jobb minőségű a hang. Annak is örülnék, ha csak látnám egy kicsit. Te jó Isten, mekkora pony! És hol hőböleg itt a kövek körül? Ez a 320-as Preston Ascension. Nem feltétlenül erre lett kitalálva ez a pálca. De menjen. De nem tetszenek ezek a... Érzem, hogy dörgölőzik oda mindenhez. Annak örülnék a legjobban, ha elindulna befele. Hát hiszitek, ez a kis 30 grammos kis pálca, hogy dolgozik. Már láttam, hát kb. Egy ilyen ekkorka ponty. Másfél-kettes, de szerintem igazi ponty, nem ilyen telepített. Dunainak tűnik. Nem tudom, milyen tereptárgyak vannak itt előttem, de gyors kirazítom a másikon a féket még jobban, nehogy elvigye valami, ha hasonló lesz. Lemegyek ide a kőre, hát ha itt van tudok majd. Ez csúszik. Ott nem tudom, látjátok-e? Szép kis potyka. A kövek előtt randalírozik. Hát ez hosszú fárasztás lesz, úgy érzem. Most éreztem, hogy valami nem jó. Megpróbálom azért fárasztani. Vizes kövön állok, ami elég veszélyes. Hát ezzel keszegezni szerettem volna. Jobban inkább. Próbálom egy kicsit visszacsalni. Figyelem a másikat is. Hát ezt álmomban nem gondoltam, hogy leugrok itt vasárnap délután ebbe a szaridőbe. Jó, most akad ki a hátából a zsinór. És nem tudom egy kicsit talán húzni, vonni. Próbálok úgy kitámaszkodni, hogy ne essek hanyat. Csak nem lesz sok szarozása, hogy tudom, meg fogom szákolni. Ilyen szép kis ponty. Nem csak, hogy hagyja magát ide jönni. 18-as előke, 12-es kis mini horog. Még nem nagyon tudtam itt most egy kicsit a vett levegőt. Hát lehet, hogy alá kéne tolni mi hamarabb. Ezt nem hiszem, megvan, ura! Gyönyörű ponty. Ez a, hát el is szakadt az előke, azt a 700-et. Annyit bírt. Fú, gyerekek. Hát ez fergeteges. És jó lenne, nem hanyat testem kövön. Hát ez hatalmas. Mutatom, egy ilyen 2 feles kis potyka. Gyönyörű szép, nem is tudom, hogy mutassam ki nektek. Ilyen úton, módon. Természetesen a matracom nem nincs elővéve. Na, keresem a matracomat. Hát ez az orkán erejű szél, ez minden nem esik jó. Na.
Gyors kiveszem a horgot, ami még benne van, nem marad van. Teljesen kipattant a horog. Na. Megpróbálom, mint nem mutat. Gyorsan oda nézzetek. Ekkora Dunai potyka. Hát én kettő-fél, de még benn van a szájába a horog. Ezzel mindenképp ki kell szednem. Nem akarom ezzel visszaereszteni. Hát ez megint ez a tiszai kis pici horog volt. Hát, ezt se tudom, hogy van. Itt a szája szélén fogta, ott egy icipicit. Nem tudom, látszik-e? Hát remélem látszik. Bődületes. Hát ha adja magát még egyszer, így az előkém se veszette. Ez örömteli. Na. Fú. Hát ezt álmomban nem gondoltam volna, hogy ilyen gyönyörű kis pontyot csipek. Gyorsan még egyszer mutatom. Ahogy engedi. Oda nézzetek, de gyönyörű. Hát ilyen kettő-fél. Inkább kettő-fél. Fú, csodaszép. Na, megy is vissza. Remélem nem bicskázok utána. Na. Ki kéne tolakni a rambuson. Most ki lehet. Nem sikerül szaladni. Most megy, ott megy gyönyörű. Csodaszép. De jó. Hoppá. Hát ez nem semmi. A nyomorult szélve. Hát ezt nem gondoltam volna, hogy egy ilyennel összefutok ma. Yes, nagyon jó. Egy darab köszög se lesz már megérte. Kétszer pici csontira jött. Meg pici horog, pici előke. Ó, hatalmas. Nagyon örülök neki, hatalmas élmény volt ezzel a 320-as Ascensionnel. Mutatom, vékonyabb, mint a kis ujjam. Szépen csinálta a dolgát, nem okozott különösebben gondot. Erősebb cuccal még lehetett volna akár egy kicsit erőltetni is. Na, hú, hát ez csodálatos. Szuper! Na, itt a következő bármi. Húha! Hát ezt nem hiszem el. Itt a következő val. Élet alapján pontyosat szólom ezt is. Őt is. Na így már sokkal szebben dolgozik a bot ezzel a karbonspiccel. Oda nézzetek. Ez a 360-as ozmium. Jaj, de szépen finoman dolgozik. Hát remélem most semmi nem ránt bele a másikba. Itt is kirazítom gyorsan a féket, ha valami jön, akkor az vigye. Most dobtam be. Kötőnik rossznak. Hát teljesen más élmény, de ez is meglepően finom, ez a 50-140 grammos ozmium. Abszolút nem érzem ilyen nagyon-nagyon erősnek. Nézzetek, még itt is dolgozik a bottest. Az Osmium Fader 360. A 270-esével fogtam a szép kis 10-es pontja. Ja, itt van egy kis pont. Na, az nem lenne ellenemre, ha ilyenekkel kéne ma küzdeni. Jellemzően ez is olyan, mint a kapás lenne a másikon, de marha nehéz eldönteni ebbe a szélbe, hogy ez is egy szép kis pocska, hát az eszem meg el. Ezt hasonlítani egy kicsit az őszi pecára most. Vagy a tavaszi pecára, amikor egy nap 3-4-5 pontyot is lehetett csípni itt az öbölbe. Gyorsan meg kéne fogni. De szépen dolgozik, oda nézzétek, hogy nyújt állni. Azt hiszem megérdemel egy kicsit jobb orsót. Hát egy ilyen tettes forma. Tetszik neki ez a gumikukorica.
szép. Na hát 3 pontjából 2 meg is lett. Ez eszméletlen. Kisebb, mint az előző. Marha jó, nagyon tetszik ez a pálca is. A fish.hu-ról, SCH-val, németesen. Onnan vásároltam. Ez a Carlsonnak a hivatalos oldala. És ott minden vásárlás után adnak 10%-ot, jóváírnak a vásárlás összegéből. És a legutóbb volt egy nagyértékű etetőanyag vásárlásom, így lényegében akciós volt 16 000-ért ez a bot, és abból még lejött 3000 forint. Tehát azért a pénzért ez szerintem ez lópikul, azért a botért ez az összeg. Nagyon szépen csinálja a dolgát, semmi bonyolítás nincs benne. Csak rajtálok egy kövön, ami nagyon instabil. Na, próbálom megszákolni, aztán ha sikerül, kimutatom. Ja, szákom lehet, hogy kiveszem a másikat, mert ez is elsülne, azért bajba lennék. Ó, nagyon szuper kis pálca. Tetszik nagyon. Hát ez egy ilyen kis, talán nem méretes. Hát, hogy van nálam mérőszal a kíváncsiságból lemérem, mert érdekel. Itt a 2-es ponty. Hú, de megérte lejönni, ezt nem gondoltam volna álmomba se, hogy így be fogok pontyosodni. Abba bíztam, hogy pár szebb keszegetezőt sikerül fogni. Egy ekkor ennyi izőt, pocskát, ezt nem gondoltam volna. Hú, hát ez se pici. Na, nem is kell rakni, nagyon úgy nézem ezt a matvetet egyelőre, bár nem raknám el, akkor gondolom, ha se jönne. Na, leteszünk alá egy matpecsot. Gyorsan megmérem, csak kíváncsiságból hány centi. Nem tudom, másképp csak így. Na, az órától a farkáig. Hát 39-40 centis kis pocska. Na, az se rossz. Ezt is egy kipa, hogy megcsíptem, hogy csak a porok, de ez már tartotta szépen. Most túrászhusom. Na, sikerült kiszedni. Hop. Csak egyelőre a másik se sült el. Elég gyorsan kimutatom. Remélem hagyja magát. Egy kis napsütötte kis ponty. Hát ez ilyen 1,5-2 kiló közötti, az előbbi nagyobb volt jóval. De ennek is nagyon örülök. Igen, szép volt. Mondja, feléled. Gondolom haza talál vissza a helyére. Na, meg volt a stressz. Gyönyörű, csodálatos, hú, de jó az a kis pálca. Igazi kis örömpece amúgy. Pedig még egyik ozmiumba se csalódtam. Tapasztalati úton mondhatom, hogy mindenfélét megérnek. Na, hát lemegyek ide, hát nem esek bele. Búcsúszkám, mutatok. Megmosokszom, na hát ez több mint durva. Nem kellett hál' Isten kiszedni a másik botot. És hoppá, nincs esés. Szuper. Hát ez fergeteges. Ezt a délután beszarok. Eszem megáll.
A másik szerelék egy kicsit kisebb távon, lényegében ilyen majdnem, hogy önakasztó jellegű szerelék, ilyen 4 centire, 3 centire van egy ütköző, kosár, forgó, és akkor az etetőanyagba vissza van szúrva a csali. Lényegében átvitt értelemben metódként működik. És akkor ezt találomra, ahol megy, és akkor 15-20 percet van benne, de hát eddig úgy látszik, hogy kellett a halaknak a hajó. Na, ott volt egy kis kapás. Ott megvan az első keszeg. Nincs. Vagy nem tudom, de keszeg rajt lesz szerintem. Pici belerántás volt, ja, vagy tudom, valami kis apróság. Kis keszeg. Ez már nem feltétlen röpítős méret. Csatornán egy ilyennek is örültem volna tegnap előtt. Na hát ez egy gyönyörű dévér. Kapása nem volt túl látványos, egyet belerántott, fellazította a zsinort. Mutatom itt egy szép kis dévérkeszeg, kis csillagó. Hadd menjünk vissza. Igen, ezután a ponty után ezek a kisebb halak azért furák, de ez is élvezhető a maga módján. Ott a kapás, na végre egy igazi. Meg is van a hal. Hát ez keszeg lesz valószínűleg. Már a szálkolós méret. Láttam rendesen a kapását, na a másikat is üti valami. Ja, egy szép dővőrkeszeg. Ez a baj ezekkel a finom botokkal, hogy nem lehet velük reptetni. Itt a szép dővőr. Na, eddig nagyon eredményes ez a délután, abszolút. Szép kis dévérkeszeg. Mindjárt meg is mutatom. Már hogy ez a gamakatsu horog. Itt egy gyönyörű szép kis dévér. Sziasztok! Majd meg lesz, fönn lesz nem sokára. Köszönöm! Ja, most már látlak titeket. Na, útközben itt összefutottam Karesz horgásztársal, aki nagy pontyos dunai pecás. És volt egy kapásom is. Ezt szerintem csak csípkedte. Vagy dévér, nem, valami van rajta. Szerintem egy dévérkeszeg, vagy valami felszedte. Ellenfényben voltak, így nem láttam, hogy kivel beszélek, így föl kellett mennem mindenképp, meg ugyanúgy is. Már rég láttam. Mutatott szép pontyokat, hát. Igen, de érkezek. De nem is rossz, azt a hétszer. Sokat nem láttam, két nagy ilyen beleütést a spiccbe. Hát ezekkel is ki lennék teljesen békülve. Párazgatni túlzottan nem kellett, most mindkét botom kint van. Jaj, ez a nyomorult szél elállhatna. Hát ez is levelte szépen ezt a... Na ez a kukorica, ez a kínai féle. Itt a bódba vettem, kínai bódba. Szilikon, és akkor ez van felszagosítva. Hát ez is már egy ilyen szép kis ennivaló dévérkeszeg. Csak úgy kíváncsiságban, hát 25 centi körülbelül. Szép, nagyon szép kis jószág. Jól mutat itt a filmezésnél ez a háttérfény. Szépen megcsillannak rajta a halak. Na, így már teljes mértékben értelme volt lejönni. Bár a pontyok is elegek lettek volna, de azért ez így.
Azért ez így kerek, hogyha van egy-két fehér hal is. Kis történés. Na, újra dobok mindent, aztán megy tovább ebbe a szeles szarba a peca. Szörnyen fúj a szél. Rossz indulatú, hideg oldalról jön, de a halak csükük, és ez a lényeg. Ott a kapás. Megvan. Túl lazára vettem a féket. Valószínűleg keszeg. Ó, de szépen. Ja, kis keszeg. Még ezzel ez is volt a cél, keszeget fogni. Tényleg azután, pocska után minden olyan furán pici ezzel a bottal, de hát ezek nagyon szépen jönnek. Jönnek és foghatók. Meg különösebb van nélkül, meg nem is oldódott ki a követet. Hát ennyire nem is kell megtennem majd. Jó, büdös lesz a szákom. Megy a halmerítőn. Merítőn. Itt a kis töki. Úgy néz ki, ezt a pár potykát elcsíptem, ami erre járt. Na, is jött belőle a varak. Gyönyörű kis régerkeszek. Ez a szép. Már egy jó kis halászlére való meg lett volna. Minden különösebb gond nélkül, de nem ez volt a cél. Most a halak visszanyerik a szabadságukat. Kell néha az is. Na, szuper. Hát ez haláli ez a peca. Álmomban nem gondoltam, hogy ilyen jó kis délutáni pecám lesz. Szuper. 5 óra, 4-6. Hát elég volt már ebből a szeles szaridőből, rettentő hideg van. Elment a nap. Nyáron előnyös volt, most kifejezetten hátrányos. Viszont azt mondhatom, hogy így 4 óra, 4 és 4 óra alatt ez a fogás, ez fergeteges. Továbbra is fenntartom, hogy bitang nagy szerencsém van. Hoppá, ott a következő a ozmiumra. Állandó kapások vannak, lehet fogni keszeget, ezek szerint a pontyok is itt vannak, szóval fergeteges egy peca volt. Kipróbáltam a 320-ast, kapás, a 320-ast ki tudtam próbálni nagyobb hal alatt is, ennek is nagyon örülök. Fergeteges, amit csinált. Nagyon érdekes, egy finom pálca, és azért mégis van benne egy kis erő, meg az ozmiumot is ki tudtam próbálni nagyobb hal alatt, az is egy nagyon pozitív ez a bot. Abszolút pozitívan csalódtam benne, egy kicsit tartottam tőle, hogy túl merev, túl erős, de teljesen hozza azt, amit a picik, a 3 méteres, meg a 270-es. Szép, rugalmas, mégis azért van benne erő, szóval nagyon jó kis pálca. Ezekre mind lehetőségem volt kipróbálni ponty alatt is, szóval le a kalappal a Duna előtt, meg az öböl előtt fergeteges nap volt, de ennyi úgy gondolom elég volt, mert konkrétan már mindenhol fázom, pedig erősen rétegesen öltöztem. Még lehet ezt a halat megvárom a 320-ason, mert valaki nagyon kísérletezgetik rajta. De ettől független, ha nem jön hal, akkor elköszönök tőletek. Köszönöm a figyelmeteket, tartsatok velem legközelebb, és ha tetszik a csatorna, iratkozzatok föl. Ha tetszik a videó, lájkoljátok. Nem jár semmilyen kötelezettséggel, én csak örülök neki, hogyha nő a feliratkozók száma. Jó lenne elérni az 1000-es létszámot, már csak egy 10-12 feliratkozó kell. Horgászatok sokat, öltözzetek őrült rétegesen, mert baromi hideg van. Csalóka már az időjárás, megjött az igazi ősz. Ezennel zárom az első igazi őszi pecámat. Hopp, meg is van a hal. Jó van, akkor még nem zárjuk. Ott a következő hal. Na, akkor majd ezután zárjuk. Ez szerintem pocska. Na, soha rosszabb elköszönést. Ez a 360-as Osmium. Nagyon tetszik, érdekes kis bot. Jól összespickoltam már. Én ezzel a közepes erősségű spiccel használom, szerintem azért 80 grammig teljesen kompatibilis lesz. Hát lehet, hogy bővér, nem érzem be, bővér szerintem valami jobb fajta. Hagyja, hogy csévéljen, ami olyan fura egy kicsit.
embereli magát itt a part közelbe. Jó, nagyon jó kis bot, ajánlom mindenkinek, még a normál árán is, de hát ha figyelitek a fish.hu-t, oké, pont németül SCH-val, akkor elég gyakran bele lehet futni 20%-os akciókba. Plusz, ami még szintén nem baj, hogy a vásároltok valami nagyobb értékben, akkor 10%-ot mindig felírnak. Hát megáll ez a szem. Ez is pocska. Jó, semmilyen üzleti kapcsolatban nem állok a fish.hu-val, csak egyszerűen szeretek onnan vásárolni, mert korrekt boltnak tartom. Mielőtt megkapom, hogy szponzorálnak, vagy ilyesmi, nem. Sajnos nem szponzorál senki. Ha valakinek ilyen jellegű elvetemült igénye van, az nyugodtan jelezze felém. Nem is nagyon rosszul egy kis anyagi támogatás, de hát ez már csak rab lenne a tortán ezek mellett a szép halak mellett. Gyönyörűen. Utána, nagyon jó. Teljesen olyan érzésem, mint a 3 méteresnél, csak ebben egy kicsit azért van plusz erő, hogyha kell, akkor tudom, és én szemben is föl tudom húzni. Na, most jött rá, hogy van. Hát egy ilyen másfeles pocska. Hát, hogy ezt lett be a szaridőbe, délután, ilyen délutáni rapidpecára, azt hittem leugrok, fog 2-3 keszeget, aztán hazamegyek. Ahhoz képest ez egy állam, ami most velem történik. Kicsit bíztam benne azért, hogy ott a Nagy Duna, ennyi lehet ez 200 méter, ez a bölbejárat nem messze. Azért bíztam benne, hogy bejönnek itt ebbe a bolond vízbe időjárásba a halak, de ezt nem gondoltam, hogy ilyen jókat fogok csípni. Fú, de szép pont. Na, a halászlé projekt az már meg lenne, ha akarnék vinni belőlük, de néha kell visszaesedni a Dunának, nem csak mindig elvenni, vagy a Tiszának, vagy bármelyik természetes vízünknek, hogy legyen majd még mit kifogni. Legyünk úgyis elegen ezekre a halakra szerintem. Mértékletesség. Itt is igaz. Hát ez is tök szép hal. Alattam itt van egy kő, ami nagyon mozog. Másikon a sajtos, májos, rózsaszín bogyó van. Arra is volt érdeklődés folyamatosan. Csak most jó lenne, nem csavarná le semmi. Ebbe az esőbe, ebben a nagy szélbe bitang nehéz volt detektálni a kapásokat. Tehát tényleg csak az látszott, amikor már görbítette vagy tépte a spiccet. Lehet, hogy te jósten, de szép pocska. Hát muszáj leszek összepiszkálni minden cuccomat, meg egész jól megszáradt a merítő szerintem is. De nem bánom. Amit pakolok, majd szépen kirakom ide a bot helyére, és akkor lesz ideje. Ebben nézzetek, milyen szép a bot. Szép íve van, nagyon tetszik ez a kis pálca. Nagyszerű. Szépen utána nyúl. És itt már nem csak semmit, csak tartom és hagyom, hogy pumpálja a hal saját magát. A horog sem olyan őrült nagy, bár ez nem ilyen icipici, mint az Ascensionen. De ez is egy könnyű húsú, finom kis horog 10-es monofilelőkével. Csak adnom kell egy kis zsineget. Jogi visszamegy Susi. Ilyenkor nagyon jó szolgálatot tesz a hosszú merítőnyél. Azért ezen a terepen nem egyszerű pontyozni. Na, itt egy szép kis pocska. Hát ez se kicsi. Se kisebb, mint az eddigiek. Pillanatra ide lerakom, adok neki zsineget. Van egy kis nézőközönségem itt hátul. Gyorsan kiteszem egy matracra.
Na, fiatalember mondja, egy szép halacska. Igen, ez egy szép halacska, hát. Álmomban nem gondoltam, hogy ez lesz a mai napból. Rettentően örülök neki. Ez utóbbi időben úgyse voltam ilyen túlzottan pontyos. Egyáltalán túlzottan eredményes se. Mindennek nagyon-nagyon örülök. Na, egy másodperc a harmadik pontja és a negyedik pontkapás. Próbálom fogni, hogy valami baja legyen. Gyönyörű szép, egészséges kis dunai szörnyeteg. Na, vissza a helyére, mert ő is elfáradt, ő is fázik, meg én is. Ez a mai nap ilyen visszaeresztős nap lesz teljes mértékben. Na, most már süvetek arra a másik is. És üt is. Ezt megállod, valami ezt is üti. Mindjárt megnézzük, hogy igen, ezen is van valami. És itt a következő, hát ez állam. És lehet ez is pocska. Hát ezt nem hiszem el. Ha mesélik, akkor azt mondom, hazudnak. De uri hal volt, mert megvártam, amíg a másikat kifáraszgatom. Na hát igen, most lesz vége a pecának, úgy érzem. Ha ez a hal kijön, akkor már ökofogyat lesz itt tovább ülni. Hát ez hihetetlen. Igen, azért mindig mondom, hogy az élethez szerencse is kell. Ezt tartom is. Igen, szerintem ez is ponty. Csak még nem tudja, hogy mi történik, mert elég lánya bot. Adok neki. Félelmetesen terjedsz be a pálca. Nagyon nagy élmény ezekkel a finom botokkal testesebb halakat fárasztani. Nem mindig sikerül, mert azért általában kisebb portokat használunk, finomabb előkéket. Hát szerintem ez is pont jó lenne legalább látni, nagy biztonságban. Na, ott vannak, itt a burványok. Ez is pont, hát ezt nem hiszem. Hát ez fergeteges. Csak úgy bolondul meg most a part el. De hadd menjen. Úgyhogy mozog az ember, ennyire nem fázik ezért. Hát ez álom volt ez a délután horgászati aspektusában. Csodálatos volt. Hát ez egy aprócska, nem olyan marha nagy. Ennek is kellett a sajt, meg a májasztit. Ösztönszerűen oda nézek a másik spicre, pedig kint van már a bot. Ahogy üti a szél. Aj, de jó lenne már elesni a végére. Na hát, megérdemlem a délutáni teámat. Már a vacsoráért is megdolgoztam talán. Eszméletlen, hogy fog ez a kis forog. Hagyom, hogy menjen egy pár kört. De hogy ennyire akartam horgászni az elején, hogy nem rendeztem el itt a köveket. Még azért az célra vezető az elején egy kicsit úgy végig tapkodni mindig kövezésen, hogy hova fog az ember lépni. Hoppa. Igen. Még csak alakul. Igen. Valamint a kövek ezt egy kicsit felfele kényszeríteni. De nem örül neki, már
2-3-szor vettünk levegőt. Én napközben többször is, de hol inkább. Hát basszus kocs, ez se kicsi. Ez se icipici. Gyönyörűen kidolgozza ez a bot. Szerintem ilyen 3-4 kilóig ez simán pariba van, egy hosszabb fárasztással van nélkül. Igen, ennyi szép hal után azért fura keszeget fárasztani vele. Szóval nem baj, nem fogom tovább túráztatni szerintem. Ha adja magát, megszákolom, mert azért csak 18-as ez az előke. Csak pici a horog. Jó lenne megmutatni. Hát ő még nem akarja. A szágában sincs mutatni magát. Nincs kecmet. Ezt már meg kellett fogni. Na hát ez szerintem videós tevékenységem legjobb lezárása lesz ez. 2 pontja egymás után. Elköszönés közben. Na nézzük, hát nem tudom, látszik, hogy ez a kicsi, pici mini horog fogta az egész halat. Egyre nem is tudom kiszedni belőle. Hát szinte mindegyik horog szűz volt, akit megfogtam. Valami, nem tudom, módon. Na, pillanatra csak kimutatom, hagyja. Olyan kis ugri-bugrisabbnak tűnik. Ott van. Hát ilyen másfeles. És kíváncsiságból nem érem, mert nagyon érdekel, hány centiméter. 38 centi ős. Tehát már ez is akár gyenge pillanatban elvihető méret, gyönyörű. Gyönyörű szép. Na, egy vissza. Hatalmas a pognár tüskéje. Nem akad el visszajelzés közben. Na. Biztosan nem megyek rossz irányba rá. Pognár tüskélföld. Lemegyünk hozzá. Most kiakasztam, és akkor visszaeresztem. Basszus, milyen tüskéi vannak. Csak percek kérdése. Hát a jó úszál vissza. Na hát itt már csak kézből, de ma így sikerült mindenhol beltenni. Hátsó, első, oldalsó. Ami létezik tüskéje, az belkadt. Hát ez nem igaz. Még a felső. Egy sportkersek. Ez egy gumigazat, jóféle matrac.
És még a kezembe is belállt, na. Jó megbüntetett. Bemászik a kő alá, megnyugszik. Aztán megy vissza, hát. Na, és így ment visszafele. Ott úszik. Hát ez kalandos volt így a végére. Na, akkor most még egyszer elköszönök. Nem csak Valdvízi Horgászat csatornát látjátok. Iratkozzatok fel, öltözzetek fel. Horgászatok sokat, sziasztok!